amikor valakit szeretek, azzal mutatom ki, hogy valamit adok neki. A szeretetnek mindig ajándékozás, adása tartalma. Most azt mondom, hogy édes Istenem, én szeretlek téged. Erre azt mondja, jó van, édes komám, örülök neki. De ezt légy szíves, mutasd meg. Uram, neked adom a szívemet, hogy szeress, rajta keresztül szeressek. Hát jó, most ugyanúgy dobog a szíved, mint eddig is, oké. A kezem, odadom neked, ezzel dolgozza, a lábam, ezzel jár. Ezek szép szavak, meg lehetnek igazak is. De itt és most van egy olyan képességünk, amit mindjárt oda tudunk adni az Isten. A beszédkészség. A beszédkészség annyit jelent, hogy tudom mozgatni a szám, forgatni a nyelvem, és tudok hangot adni ki. Ez a beszédkészség. Ez nem magyarul beszélés, nem német vagy angolul beszélés, ez a beszédkészség. Ha te elkezdesz itt ugrálni, uram, most a te kedvedét táncolok itt, és ugrabugrálsz, de most ezt érted csinálom, valamit csináltál, és tényleg ő tudja, hogy ezt most értettette. Ugyanígy a beszédkészséget, hogy én odadom neked ezt a készséget, mert ezt azzal szeretlek, hogy odadom, mert te nem veszed el, te semmit se veszel el. Le tudok-e erről mondani? Érted, le tudok-e mondani? Át merem-e adni? Mert mivel jár ez? Hát, uram, elsősorban azzal, hogy magamat hülyének nézem. Hogy elkezdek itten gagyogni, meg olyan szó halmas mondalant, a parata vérok, mint a gármita volt, a palta konta, mondom, azt tudom, mit mondok. Hát hogy van ez? Tehát vállalom azt, hogy mind amikor Péter kilépett a csónakból, és ment a vízen. Most tudom azt, az őrülőknek van egy fegyvere, az elbizonytalanítás. Hogy ezt csak te találod ki. Hát nem én találom, nem tudom még egyszer elmondani. Mihelyt elkezdném gondolkodni róla, már gátlásokkal lennék tele. Már nem tudnám folytatni. Igazán akkor tudsz te nyelveken, ez teljesen bensőleg lelazulsz, föllazulsz. Mert magyarul, ha nem tudnád, azért tudsz olyan jó, és 2 év alatt megtanultál, pedig előtte nem ismertél más nyelvet, mert ezt nem kívülről tanultad, nem szótároztál, hogy megtanulj magyarul, hanem kívülről és belülről tanultad. Van egy beszédkészséged, és kifelé azokat a szavakat mondtad, aminek kívülről befelé is volt visszhangja. Egy gátrendszert építették ki magadban. Ezért nem csak, hogy meg tudtál tanulni 2 év alatt egy nyelvet, hanem úgy tudtad megtanulni, hogy más nyelvet így nem is bírsz megtanulni. Ezt hívjuk anyanyelvnek. Kívülről, belülről tanultam meg magyarul. Na most a nyelvek ima annyit jelent, hogy kérem a szent lelket, mert nem fogod tudni nélküle megcsinálni, csak ez úgy megen. Én azt hittem, hogy meg lehet csinálni, most akkor nem megy. Nem fogod, de ő vele föl tudod robbantani ezt a gátrendszert. Ő ezt föl tudja robbantani benned. Ha elhiszed, hogy te átadtad neki, ha vállalod ezt hogy először magad számára egy gügyögő kisgyerek leszel, akkor ő fölrobbantja ezt a gátrendszert, és akkor egy olyan csodálatos belső kinyílás, egy kiszellőztetés, egy a minden fölengedettség lesz benned, amit hát majd ha megcsinálod, akkor fogod megtapasztalni. Itt és most mindjárt meg lehet próbálni. Amikor én ezt a nyelvek adományát kaptam, akkor én kaptam egy éneket. Na most én szívesen és boldogan, örömmel vállalom azt, hogy elkezdem az éneket, és amikor átváltok nyelveken, akkor ti azon a dallamon, amit én énekeltem, azon a dallamon mondjátok azt, amit akartok, csak az nem magyar legyen, meg ne török, meg ne, hanem ami éppen jön. Csak ez olyan gyerekesnek fog neked tűnni, de ez egy gátlás, fölrobbanás benned. Mikor elkezdődik, ó Jézusom, szeretlek nagyon, hogy a szóval ki sem mondhatom, azért mondok olyan szavakat, melyeket csak szent lelked adhat. Lamendori vunkapanta malandongidóra, válenda capitóra, kamalanda kóna, nemini kapola vára kápalakakító, szlovigó mirámina, miravollaboro, lante minora maleri tukál, rávevodó maramina londarál, slengori rokámon ellontinko pivutó, bregidámolon takinta mára vollandó,
lorico pan camina melor, lerigo vala, trima vollantor, lento chito mori gallante morico val, bregido gudamera lina vollantar, la cadore li valoticar, slegi mori bunta camo rampalandogar, li rivita per la camoridu, lo regobare a mia volantu, trampellonti rivutamelor, longa dalla mero vinto lamba volantor, linto gatto lamero livitamero, rondiran che mollan voltarra mellombador. Az ember ebből úgy bele álmodja balát, bele ringatja magát. Föloldódnak testvérek belül gátlások az emberben. Én a Istentől megkaptam a nyelvek magyarázatát is. Ha valaki nyelveken imádkozik előttem, akkor, vagy énekel, akkor meg tudom mondani, hogy mit mond. Ennek pedig az a, hogy mondjam, technikája, hogy ha te például elkezdesz nekem itt énekelni nyelveken, vagy imádkozni nyelveken, akkor egyszerűen, mint egy kapu nyílnak, és egy gondolatsor jön ki benne, amikor ugyanolyan hosszú lesz, mint amit te mondasz. Ez az egyik formája, a másik pedig az, hogy megjelenik előttem egy kép, és akkor azt kell elmondanom, azt a képet, mert az a magyarázata. Tudniillik, a nyelvek adományát azt nem lefordítani lehet, mert az nem egy olyan nyelv, ez nem nyelvcsoda, testvérek. Ha én most elkezdenék angolul, vagy mit tudom én, olaszul, vagy így beszélni, az egy nyelvcsoda lenne. Ez nyelvek adománya. Ez egy nem tanult nyelven való beszéd. Most minél jobban gyakorolod, ez nyelvé formálódik nálad. Tehát te magad is benne vagy ebbe, mint ahogy az Isten, amit kapunk tőle adomány, mind magunkat is bele kell vigyük. Ha én úgy egész elengedem, és elkezdek énekelni, hát senki nem mondja meg, hogy ez nem egy igazi nyelv. Az egyik öcsém, aki egy magyar nóta énekes, amikor a tévébe ha hívják, aztán kell neki énekelni, ezek az énekesek előtte, ott hátul, ott beéneklik magukat előtte. És akkor mondták neki, hogy te Picsú, te ilyen szépen tudsz olaszul énekelni, mert ő neki olyan olaszos a nyelv imája. Tehát tulajdonképpen ez az ilyen nyelvadomány, ez a Szentlélekkel való kapcsolatunkat jelenti, de csak önmagam számára. Pál ezt élesen ki is fejezi, hogy a nyelvimát, aki nyelveken imádkozik, az önmagát építi. Tehát nem való se arra, hogy mutogassam magam, hogy én mit is tudok, sem arra, hogy én a másikat ezzel, mit tudom én, valamiképpen jóra serkentsem. Egy eset van, ezt szintén Pál mondja, hogy akkor lehet csak így imádkozni, ha van, aki magyarázza. Volt nekem olyan közösségen Fehérváron, hogy mi elhittük azt, hogy Jézusnak ezt a szavát, hogy ha ketten-hárman összejövünk, akkor, és kérünk valamit, ő akkor ezt megadja nekünk. Általában ott mindenki tudott így nyelveken imádkozni. Mondtuk, hogy a jövő alkalommal, ha összejövünk, akkor imádkozunk, és kihúzzuk valakinek a nevét, mondjuk Józsikám, jövő alkalommal, ha valaki nyelveken imádkozik, te fogod magyarázni. Azt mondja, Feri bácsát, én nem tudom. Nem baj, van egy hetünk, mi most egy hétig azért fogunk imádkozni, hogy te tudd magyarázni a nyelvünket. Jézus azt mondta, hogy ha ketten kérik, megkapjuk, akkor az ő szava ennek az alapja. És soha nem volt olyan, hogy ne tudta volna magyarázni valaki, az, akit kihúztunk, ne tudta volna magyarázni annak az imáját, akit kihúztunk és akiért imádkoztunk. De ismétlem, hogy itt az elbizonytalanítás az szinte mindig bejön, és ezt is említettem nektek, az egyik testvér, mikor hazament, és ott elkezdett így, amint a paragatot kimondta Pál levitól a timzambolán, és akkor így lassan kezdett dadogni, és azt mondja, bejött neki, hogy hát ez a gondolat, hogy ezt csak te találod ki. Akkor azt mondja, ördög, nem a te kedvedé kezdtem, a te kedvedé nem is fejezem be. És azt mondja, akkor robban föl benne ez a gáz. És akkor úgy kiárad belőle, azt mondja, akkor órákig tudott így imádkozni.
ezt a Pál a szeretet himnuszában a legkisebb adománynak mondja. Tehát ez nem valami különleges. Én mondja, hogy bár mindannyian imádkoznátok nyelveken. Örülnék neki, de azt mondja, még jobban, hogyha profétálnátok, mert aki nyelveken imádkozik, az önmagát építi. Na most itt tehát ez a bizonyos imádság, hogy amikor te így imádkozol, akkor te az egyetlenje vagy az Istennek. És te most olyan nyelven beszélsz, ő adja annak a tartalmát. Ő adja a hangulatát, az ma az ő ügye. Te csak azt add meg neki, hogy odaadod ezt a készségedet. A többit rá kell bíznod. És valamiképpen úgy fogsz járni, hogy egyszer valaki fölött imádkoztam, tehát így profétáltam valakinél, és a profétáltságnak a tartalma az volt, hogy azt mondtam neki, hogy hát én, mint a Jézus, mondom, hogy édes gyerekem, te most olyan vagy, én előttem, mint az a gyerek, aki egy hógolyót összefog, és elhatározod, hogy itt van egy ékszerészbótos bácsi, annyira szeretem ezt az ékszerészbótos bácsit, odaadom neki ezt a hólabdát, és bejössz a bótba, és odadod neked. Én tudom, hogy ez semmi más, mint piszkos víz, de mivel te szeretetted adtad, én neked adom az egész ékszerészbótomat. Tehát valami ilyesmi történik, amikor én az Istennek valamit adok. Ezt a kis gagyogó beszédkészségemet odaadom, annyira tetszik ez a jó Istennek, hogy az egész ékszerészbótját nekem adja. Az egész szent lelkével úgy akar átjárni, hogy éljen meg, hogy én egyetlenje vagyok. És ennek az egyetlenségnek a gazdagságát, örömét, békéjét, harmóniát, azt mindenbe bele akarja. Én megértem, hogy akik nyelveken tudnak imádkozni, meg énekelni, azok nagyon hajlamosak arra, hogy ők nem akárkik. Tehát az a hiúság ördöge, meg hogy én külön vagyok, mint a másik, de mert bizonyos értelemben igaz is. Tehát itt én a piszkos hógolyót odaadtam neki, tényleg odaadtam. Tehát itt ezt a szó készségemet, ezt mindjárt oda tudom adni, és éppen ezért tud bennem belül egy ilyen nagyszerűséget előidézni.